Ne, pinci kutya, persze. Ezt a két lovat mindig összetív, ezt nem hiszem, hogy létezik nálam. Hát maga bolond. Bolond? Az se lenne csoda, ha bolond lennék. Magácska egészen megbolondít. Kérem, gondoljon a feleségére. Pont most olyan bolond nem vagyok. Drága, édes, egy csolkot. Hova gondol? Erre a piros csücsörre az orra alá. De gróf úr! Zaj, le, üs, kicsi lány, ide süs, amit én szavalok, az egy furcsa dolog. Nézd csak rá, ilyen férfi babán, de hogy Istenem citromkán. Ilyen férfiak roppant ritkán, vagy esetleg ilyen több mi. Aki tudja a szép könnyelmű élet titkát, megbecsülendő én. És én tudom, milyen az élet, madám. No? Szilabi. Te rongyol élet, bolondos élet, mitől tudsz olyan édes lenni, mint a méz? Te rongyos élet, bolondos élet, leszokni rólad, Istenem, milyen nehéz. Magácska, megért engem, ugye? Nagy. Szóval ne üs, ne szél, édes üs, amit válaszoló, az is visszavaló. Lányom, százok kibélet titáz, de azért ne csak egyen játsz. Valahogy nehogy elfelejtjed, a szemeddel és a szíveddel. Kikeresni közülképpen azt az egyet, azt, akit téged kell. Nem mutatom? Bolondos élet, bolondos élet, leszokni rólad, Istenem, milyen nehéz.